Habár a nap már magasan van, sugarai mégsem érnek el mindenhova. Rejtély és titok ül minden bokorban, minden fa alatt, ám ez valójában maga az élet. Csak nekünk embereknek misztikum. A sötét félhomályban csak néhány fűszál remeg, mintha éreznék, hogy itt a vég. Az uráli bagoly, ami Európa második legnagyobb bagolyfaja, méltóságteljesen kémleli a vidéket. Nagyon jó álcaruhát kapott, de mit érez, ha nem mindig tudja használni? Ami egyszer elrejt, az máskor kiemel. Az erdő egyik orvosának, a fekete harkálynak a tevékenysége nem tűnik el nyomtalanul. Nem csak a délcegen álló fákat kezeli, hanem az elesettekkel is foglalkozik. Igaz, ezeken már nem segíthet, de lehet nem is ezért teszi. A ködös erdőben néha ágroppanások, levélzizzenések zaja hallatszik. Ilyenkor feszült figyelemmel várom, hogy mi bukkan elő a sűrű lombok közül. Az ősz színeibe burkolózott erdő fedezéket nyújt a vadaknak. A szarvastehenek csoportokba verődve járják az erdőt, így nagyobb biztonságban vannak. A tehenekkel vannak a tavalyi borjaik is, a családi kötelékek nagyban hozzájárulnak az életben maradásukhoz. A hideg évszak közelségét jelzik a növények elhaló levelei. A nedvkeringés lassan megszűnik bennük, megfakulnak, elszáradnak és lehulnak. Habár elmúlás, mégsem szomorú. Kezdet van benne, az ősz kezdete, ami pont olyan szép, mint a másik 3 évszak. Sehol nem látni, hogy bármi is görcsösen ragaszkodna az élethez. Aminek a szerepe bevégeztetett, az méltóság teljesen távozik. Oly módon, amit nem feled el senki, akinek megadatik a látás élménye. A magasabb régiókban a hó már beborítja a fákat, fehér ruhát ad rájuk. A zöld fenyők közül itt-ott kitűnik néhány vöröses-barna lombhullató, ezek a lombok viszont már nem bírják sokáig, és amint a nap felmelegíti fagyott páncéljukat, elindul a lehulló levelek zápora. Szürke felhők takarják el a napot, hózivatar dermeszt fehérré, fagyossá mindent. A hó meg csak hull és csak hull, megállíthatatlanul belep mindent. Ítéletidőnek hívjuk. Ezeknek a kis tollgombócoknak, a csízeknek csak annyit jelent, hogy jobban bele kell kapaszkodni a fák ágaiba. Az erdőnek meg azt jelenti, hogy itt az ideje a pihenésnek, az emberektől való megszabadulásnak. Persze ez nem mindig jön össze neki.
A citromsármány azon kevés énekes madarak közé tartozik, amelyek itthon telelnek. Óvatosan, csendben haladok, és egyszer csak kopogtatásra leszek figyelmes. Egy fekete harkály szorgosan szedi le a kiszáradt cserefa kérgét. Ő szerencsésnek tűnik, mivel fákon él. Ezért a nagy hó elméletileg nem befolyásolja az életét. Valójában nem így van, mert táplálékának a felét a kidőlt fatörzsekből szerzi be, ám ezekhez most nem fér hozzá a vastag fehér takaró miatt. A téli táj szinte érintetlen. A fehér hó felszínét csak néhol törik meg állatnyomok. Nem sokkal később őzek tűnnek fel a színen. Ez a körülbelül 80 centi magas és 20-30 kg közötti kecses állat majdnem mindenütt előfordul. A frissen hullott hó alól még viszonylag könnyű kikaparni a szedérleveleket, és természetes, hogy közben folyamatosan figyelőznek, hiszen farkasok járnak a környéken. Ha veszélyt sejtenek, azonnal riasztani kezdenek és futásnak erednek. Még a leglehetetlenebb helyekre is felkínlódják magukat, ami nem kis egyensúlyérzéket igényel. Miután eleget ettek, jól szemmel tartható pihenőhely után néznek. Elindulok csendben feléjük, persze rálépek egy ágra és meghallják, de mivel a hó súlya alatt máshol is roppanág, ez még nem zavarja őket. Egy közülük óvatosabb, gyanakszik valamire, de nem tudja mire, ezért úgy dönt, hogy körülnéz, tetetve az unottat felkel fekvéséből, átsétál előttem, majd helyet kapar magának és lefekszik velem szemben. Most már nem mozdulhatok, hisz semmi sincs kettőnk között is, folyamatosan figyel. Néz, de szerintem nem lát. Időbe telik, mire felfogja a helyzetet és kecses mozdulatokkal elhagyja a helyszínt, ekkor indulnak a többiek is utána, persze fogalmuk sincs, mi történt. Sok idő telik el, míg végre kisüt a nap. A meleg egy ilyenkor ritkán látható élőlényt, egy hernyót csalogat elő. És nem csak őt. Méretes lábnyomok intenek óvatosságra, és egyben magukkal is ragadnak. A helyben álló vadnak ismét előnye van, hisz ő nem okoz zajt, és a legkisebb neszt is könnyen felfüleli. Ahogy közeledek hozzá, úgy nő bennem az életerő, a félelemmel vegyes tisztelet kíséretében. Tudom, hol a helyem a természetben, s ha ezt betartom, nem lesz gond. Az idő gyorsan változik. Estére ismét havazni kezd. A sűrű erdők közelében tartózkodnak a szarvasok, hogy könnyen eltűnhessenek, ha veszélyt szimatolnak. Nagyon óvatosak és körültekintőek, hosszú perceken keresztül képesek mozdulatlanul állni és kémlelni a környezetet. A bal felső sarokban megjelenő idősebb bika
Távolról szemléli a terepet, és türelmesen kivárja az esetleges veszélyforrás felbukkanását. A rudlin belüli rangsor ilyenkor is megmutatkozik. A fiatalok nem férnek el egymástól, de azért a figyelmük nem lankad. Figyelik a szél mozgását is, amely zagot hozhat a ragadozó felől. Miután a szarvasok odébb állnak, szálláshelyet keresek és kikötöm a függőágyat. Az esték a téli erdőben hosszúak, ijesztőek és hidegek lehetnek. De ha vannak kedves emlékek, amelyeket természetbe illő viselkedésünkkel értünk el, akkor ezek felmelegítik a bensőnket, és elérhetjük, hogy a lelki nyugalom kivetüljön. Ezáltal otthonos, befogadó lesz az orrnak tűnő környezet. Ez az érzés egy olyan erő jelenlétét feltételezi, amely a természetben és világunkban mindenhol jelen van. Áthat mindent, és befolyással bír minden fölött csupán azáltal, hogy létezik. Ettől válik lehetővé a természetben érvényesülő összhang és rendezettség, amelyek által minden összefügg mindennel. Fagyos reggelre ébredek, és fagyott ruhát, bakancsot kell magamra vennem. A dermesztő hideget szerencsére nem érzem sokáig, mert tértől lefelé elzsibbadok az elkövetkező pár órára. A felső háromszéki medencét nyugatról határoló Bodoki havasról jól látszik a Kárpátok főgerincének hóval borított hegyvonulata. A róka könnyedén tud járni, és nagy távolságokat tesz meg. Néhány félősebb példány napközben a kotorékában vagy előtte pihen, késő délután jön elő. Miután felébredt és elvégezte a szükséges dolgát, azután indul vadászni. A természetnek is van humorérzéke. A hó nem mindenütt egyforma kemény, és biza megtörténik, hogy puha szőrmével borított pofácskáját beletörli a hó felszínébe. Az óvatosságról ő sem feledkezik el. Mindig beleszagol a levegőbe, megáll pár másodpercre szétnézni. A függőágyat egy szeles, húzatos hegyoromra feszítem ki. Ezen a meredek sziklás vadregényes tájon, az Ojtozi szorosnál húzódott Erdély legkeletibb határa, az 1000 éves magyar-román határ. Másnap felhőtlen napsütéses hideg napnak nézek elébe. Az ágak közt nagytestű madárra figyelek fel. Egy uráli bagoly kémleli figyelmesen a terepet. Ez a bagolyfaj napközben is mozog, nem csak este. Az erdei fülesbagoly nagyobb fajtársával ellentétben egész nap képes mozdulatlanul áldogálni egy faágon. Megteheti, mert tökéletesen beleolvad a környezetébe. Csak sötétedés után indul portyázni.
Vaddisznó konda nyoma kijózik a fák közt. Nem irigylem őket, hiszen a nagy hóban szó szerint sáncot kell vágjanak. Miközben nézelődöm, hangokra leszek figyelmes, és hamarosan meg is találom őket. A közelben vannak, egy ciheressel körülvett területen turkálnak. Megpróbálok a közelükbe férkőzni, de mire odaérnék, ők már indulnak is tovább, így velük tartok egy darabon. A sűrű felnövésben ez valamennyire lehetséges, viszont a filmezés annál nehezebb. Amilyen nagy zajt, robajlást csap egy elrohanó disznó, pont olyan csendben, ágrecsenés vagy levélzördülés nélkül tud megjelenni egyik pillanatról a másikra. A fejlett vaddisznó megjelenésében van valami ősi vadság. Ez a tél igencsak szűkös a disznók számára is, mert kevés mag termett a nyáron. Változatos étrendjüket fiatal bükkcsemetékkel és ezek gyökereivel pótolják az ilyen inséges időkben. Nagy mennyiségű élelmet igényel egy majd 2 méter hosszú és közel 1 méter magas, nem ritkán 150 kilós test. Nem mindenikük ért egyet azzal, hogy folyamatosan mozogni kell. Van, aki folytatná az evést, de kénytelen, kelletlen, a többiek után indul. Egy alkalommal az erdőt járván egy világos barna, szinte már sárga foltra figyelek fel. Mikor megmozdul, akkor látom, hogy mi az, és bizony meglepődök rendesen. Minden okom megvan rá, mert télen nem gyakori látvány a magányos példány. Ez fajának különleges képviselője. Erre a tájra a sötét szürke és fekete árnyalata jellemző. Csak találgatni tudok, hogy miért van egyedül, több táplálék miatt, vagy mert kiverték a kondából. A vaddisznó szaglása rendkívül fejlett, jól hall, de meglehetősen rövidlátó. Egyedül kevesebb az esély a túlélésre, mert nem könnyű észrevenni a veszélyt, és mire észreveszi, lehet, hogy már késő. Ezért a disznók is, mint a legtöbb vad, a téli időszakban csoportosulnak. Mikor újból útnak indul a konda, senki sem marad le. A nap lassan letűnik az égboltról. A disznók még mindig mozgásban vannak. A társaság lassan, kissé szétszórtan vonul el előttem. Vannak, akik megéreznek, megnéznek és továbbállnak. Nem feledhetem, veszélyes a kis távolság, mert ha túl közel engedem magamhoz, akár támadhatnak is. Ez a példány viszont nem így tesz. Felborzolja a sörtéjét, fújtatni kezd és tesz pár lépést felém. Majd úgy gondolja, inkább továbbáll. Az élet a mezőn sem könnyebb. Itt is meg kell dolgozni minden falat táplálékért. A foglyok ki sem látszanak a hóból, miközben a napi betevőiket kaparják ki, csak mikor szétnéznek, nem közelít-e veszély feléjük. Ha valami gyanús lesz, abban a pillanatban futásnak erednek. A vadnyúl napközben egy hóba ásott üregben húzza meg magát.
Gyáva nyúl lévén könnyen felpattan a vackából, és hanyat homlok elszalad, ha valami gyanúsat észlel. Egy jó rohanás után megáll megnézni, mi elől is menekült valójában. Ő is, mint a vadak többsége, este érzi magát biztonságban. Ilyenkor nyugodtabban ugrál ki a mező közepére kiásni a vacsorát. Kedvence az ősszel elvetett és mostanra már csirába szökkent gabona. Ám meg lehet, hogy ez a biztonság csalóka. Meg lehet, hogy a biztonság néha illúzió. Ha kiderül, hogy mi szolgáltatja, már nem nevezhető biztonságnak, mert könnyen elvehetővé válik. Mint mindennek, a ténynek is vége lesz. Egy új évszak hajnala virrad, ami enyhülést és színt hoz a természetbe. Az élet megy tovább.